Úgy tolják be a buszt. Mindenki segít. Négy dolog látszik, barátom, már elég közel kerültünk egymáshoz. Beköszönnek a fák. Amúgy kicsit olyan, mintha esőbe sisak nélkül motoroznál. Úgyhogy aki csinált már olyat, az kb. Át tudja érezni. Között le van növényel is. Sziasztok, üdv mindenkinek! Dominik vagyok, a Nomád Kaméleon. Itt vagyok Dél-Indiában, és ebben az epizódban azt szeretném nektek megmutatni, bárcsak itt tele van kábellel, hogy kicsit vigyáznom kell, hogy mihez ér a fejem. Tehát azt szeretném ebben az epizódban megmutatni, hogy jutok el kocsiból, a város, ahol vagyok, Munárba, ami valójában a hegyekben van, és arról híres, hogy gyönyörű teaültetvények vannak, tehát ott termelik a teát itt a környéken. Én szerintem nagyon kalandos az lesz az út, úgyhogy tartsatok velem és tapasztaljuk meg együtt. No. How much you will take me to the jetty to Ernakulam? Jetty. So 50. 50? But you can take. It's in front. Yeah. Okay. Hello. How much you take me to Ernakulam jetty? Ernakulam? Jetty. Ernakulam jetty? Yeah. 40. 40? Okay, let's do it. Az a helyzet, hogy amúgy pompal kell átvenni a város másik részére, úgyhogy úgy döntöttem, hogy elmegyek tuk-tukkal a kikötőig, úgyhogy kis időt spórol. This one? Yes. Okay, thank you. Or going to Ernakulam? Ernakulam, yes. Thank you. Na hát akkor meg is érkeztünk a kikötőhöz, és hát 50 rúpia volt, nem, 40 rúpia volt, amilyen 180 forint erre a, tudom én, 2 kilométer volt kb. És most fog következni életem legolcsó hajóútja. To Ernakulam. One. Thank you. One rupee. Thank you. Na megvan a jegy, és 6 rúpia volt, ami kb. 22 forint. Ez hihetetlen olcsó amúgy. Na de menjünk is. Ernakulam? Ja? Just wait here. Okay. Tehát itt kell várni. Gondolom ez lesz a hajó, ami átvisz minket. Na, megindult a tömeg. This? Oké, erre is lehet menni. Ez ilyen félhivatalos módja. Na. Na, jó a levegő itt. Kukkantsunk ki. Hát ez ilyen gyári része, gyári negyedik. Thank you. Szépen átadta a helyét, nagyon rendes. Elindultunk. A másik kom megy vissza. És belül meg ilyen. Elvileg 100 fő a kapacitása, meg amúgy nem az első alkalom, hogy én ezzel utazom, úgyhogy azért nem vagyok annyira meglepődve az áron. Idefelé is ezzel jöttem, meg ja, hát ez a
miután odaérünk a városba, másik feléne, akkor onnan még elsétálok a buszmegállóba, ott meg talán lesz egy direkt busz, ami kb. 5 órát vesz igénybe, de elég kalandos hegyi út, úgyhogy ja, biztos érdekes lesz. What's your name? Dominic, Dominic. Yeah. Farhad. nice to meet you. Where you staying? Fort Kochiva, I'm going to Munnar now. Munnar. Right now. Yeah. When you'll back? Hmm? When you'll back from Munnar? 2 or 3 days 2 or 3 after. days. You're from Here. yeah, Kochi. Fort Kochi? Where you going? We are now to Yeah. meet my girlfriend. Okay. Do you like here? Yes, really nice. I was coming from Mumbai. Mumbai. There's a lot of people, and here it's relaxed. Which place is better, Mumbai or Kochi? Hmm? Which place is better, Kochi, Mumbai or Kochi. No, hát akkor meg is érkeztünk. Valójában egy ilyen max. 4 órás kompút. Úgyhogy szomszédommal itt egy jót elbeszélgettünk, aztán el is repült az idő. Na de menjünk. Az emberek már itt besorakoznak. Készen, startra készen állnak. Érdekes megoldás, hogy amúgy itt nincs ajtó. Nyitott az egész. Oké, azt mondja, hogy hátulról menjünk. Gyorsabb lesz. Let the rope again. Ja? Rope. Ja, vigyázzunk a kötélre. Hopp, ugrás. That's the best stop. You can when you sit here. But I need to go this bus stop. This is that. The main to Munnar from This there. is also main to Munnar. This goes to Munnar from here. Yeah, yeah. Ask them. Come. Oké. Meglátjuk. I'll ask, okay? Oké, thank you. Nagyon kedves. Azt mondja, hogy innen is megy Munárba busz, de nem kell elsétálni egészen a nagy busz megállóig. Hát meglátjuk mindjárt. Megkérdezi nekem. Mondjuk nem túl biztató ez a busz, de hát most ami lesz. By Abdullah. लेकिन सर्विस स्टैंड है Other than service साउथ बस स्टैंड South Bus Stand. It's that one. Oh, no. Okay. But It's thank not you. Right now. Yeah. South Bus Stand or White Lahab. I know the one I show. Okay. It's okay. It's 20 minutes walk. Don't walk. Take No? a bus. There will be A bus? 50 rupees. 1.5 or Bus? 20. Yeah. How? Don't walk. Where? From here. From here. Okay. Hát az a helyzet, hogy mondja, hogy ne sétáljak, mert van busz, ami megy oda, úgyhogy csak 15 rúpia. Hát meglátjuk, én mondjuk magamtól nem tudtam volna ezt kitalálni. Ezért jó mindig egy helyi tanácsa. Upper than one. Oké. Come. Őt kell követni, hogy megmutatja, hogy kell átkelni. Are you a student? No. You work? Yeah. I work in harbor. Fisher. Fisher Harbor. You go to the sea or no? No. Not sea. They catch fish and came here. Ah, Unload. I would like to see. Is it possible? Yeah. But it will start in early morning. Yeah, it's okay. When you get I- back here, call me. I like text me, fishing and okay? I like to see. Don't Mhm. forget. Text me. I text you. I'll take you there. Okay. There's bus here. Yeah. The stop is there. Come. And this goes to the main. There is a lot of fruits.
so you have to look for right one. Oké. Hát őszintén magamtól nem tudnám, hogy mire kéne felszállni, de még ő is alig valamit kiabál, gondolom, hogy hova mennek, de a Ford kocsi, ez ahonnan jövök, az biztos nem. A lot of bus here. Yeah, it's really different routes. Yeah. It's a bit confusing. White lava. Chada. Yeah. Yeah. Yeah, thank you. Yeah, Ah, yeah. Take this one. okay. Thank you, bye. Text me back, See. okay? Okay. No, hát akkor... Oh. Na, hát akkor szerintem egyenesbe vagyunk. Hát ilyen egy ilyen helyi városi busz, nagyon egyszerű, meg nagyon öreg. Hi, how are you? Fine. Good. Where are you from? From Hungary. Hungary. No. Europe. Yeah. Where are you going? Munar. Yeah. I'm going to the, not this bus, but to the KSRTC bus station. White House. I'm not sure, yeah. Right. To the, how much to? Will you tell me when we are there? Okay. Thank you. Bye. Olyan kedvesek a helyiek, hogy mosolyognak. Na hát 13 rúpia volt, ami elvisz a főbusz megállóba, ahonnan aztán mehetek tovább. És látjátok, nem csak az átvágások vannak itt Indiában, hanem tényleg vannak olyan emberek, akik nagyon szívesen segítenek. És amúgy ez olyan jó érzésük, ahogy tényleg szívből, szeretetből próbálnak segíteni, eligazgatni. Hát eléggé megteltünk közben így, úgyhogy átadtam a helyem egy bácsikának. Úgyhogy most így állva utazok tovább, de úgy is bánom, mert jobban be lehet látni mindent. Amúgy ennyi idő alatt már oda is sétáltam volna a busz megállóhoz, de közben kiderült, hogy ez nem is oda megy. Csak azt remélem, hogy onnan is lesz busz, hogy tudják, hogy miről beszélnek. És nem pedig félreértettük egymást. Na. Akkor meg is érkeztünk. Oké. Hát úgy igazából itt is vannak buszok, úgyhogy lehet, hogy itt is megáll. Szerencsénk lesz. Megépp kezet most. Munár. Mint a Munárt mondtak volna, gyerünk. Excuse me, Munar? Munar? Thank you. No, az már jó jel, tehát azt jelenti, hogy van busz. Hát akkor vegyünk valamit útra, valami rákcsálni valót. Can I have 2 samosa and 1 vada? Hát akkor vettem egy kis rákcsálni valót, ilyen olajba süt valamit, meg vizet, mert hát a múltkori eset után ki tudja, hogy lesz-e kaja, meg elmegyek gyors vércére, mert ki tudja, hogy mikor elmegy, és utána
megkeresem a buszt. You know Munnar? Munnar. Munnar. What time? Which one? This? Na hát akkor is voltam, és érdekes dolog, hogyha a pisilni kell, az 2 rúpia, a kakilnot kell, az 5 rúpia. Ilyet se láttam még máshol, hogy ezt megkülönböztetik. Na de menjünk. No, Munnar. Munnar. This way. Munnar. Ő se tudja. De valahol biztos, hogy van, ha már így nézi. Úgy kedves tőle, hogy így elkísér, meg megnézi nekem. Mert ki van írva, de azt el nem tudom olvasni. Adimali or He tells you. Okay. Adimali to Munnar. Then change. Change. Okay. So I go. Hát nem tudom, én úgy tudom, hogy van direkt busz, de most ide ütetnek fel, hogy menjek ide, és majd cserélünk. És üres. Hát hova is üljek? Választhatok. Hanem attól tartok, hogy olyan sokáig fogunk itt várakozni, hogy addig felforr az agyvizem már. Ja, hát amúgy klíma nincs, hanem ez a nyitott ablakos megoldás. És eső van, ezt a rollószerűt így le kell engedni, és már csöpörög amúgy, úgyhogy izgi lesz. Úgy tolják be a buszt. Úgy látszik, nem indul. Valamit nagyon mond. Most már elkezdték tolni. Mindenki segít. Kimegyek, én is segítek. Need help? Nézd, az én kezembe indította. Hát ilyet se csináltam még, egy buszt betolni. Most beindult. Mondta a sofőr, hogy elvileg mindjárt indulunk, de amúgy szerintem csak kb. 2 ember van a buszon rajtam kívül. Meglátjuk, szerintem útközben szedi őket össze. Kíváncsi leszek, hogy ezt is úgy kell betolni. Hirtelen elkezdtek jönni az emberek, úgyhogy lehet lesz ebből valami. Na, úgy látszik, végre elindultunk. Egyből más érzés, amikor már lengedezik a szél. Nincs ablak, a szél. Csak szaunává változik, ha megállunk, vagy esik az eső és a redőnyeket le kell húzni. How much? 113. Will you tell me? You tell me when I have to change? 430. But you will tell me? 40. 40 kilometers. But you will come to me? Because I don't know. Adimali to Munnar 1 hour. 1 hour? Okay, thank you. 113 rúpia volt, forintban majd kiírom ide. Tehát azt mondta, hogy 1 óra út, mire át kell szállni, úgyhogy talán majd szólni fog. Meg itt amúgy külön jön a jegyszedő, és úgy kell neki fizetni. Van egy sofőr, meg egy jegyszedő, vagy ki árulja a jegyeket. Hát amúgy kezdünk jobban megtelni, úgyhogy valószínű útközben több embert szedünk fel, mint arról a busz megállóról, vagy buszállomásról. You okay?
from? Hungary. Europe. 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 Europe, yes. Hungary. Hungary, you know? Small country. Hungary. Search, yeah. Közben még lett egy szomszédom is, és nem tudja, hol van Magyarország. You find it? Not hungry. That's when you want to eat. I will text. És közben itt a szomszéd cimborámmal ismerkedünk, és kiderült, hogy ahova megyünk, a Munár, az az ő szülővárosa. Úgyhogy ő is oda megy, úgyhogy majd együtt fogunk átszállni. Amúgy meg elég kellemes az idő itt, úgyhogy jól engedezik be a szél, de kicsit elkezdett csöpörögni az eső. Hát remélem, hogy nem kezd el jobban esni. Amúgy én csak attól tartok, hogy ilyen fás, bokros részen be fognak csapkodni az árak. És próbálom úgy védeni a szemem, amúgy, amennyire lehet. Na hát ez közel volt. Hát kezdünk megtelni amúgy. Jönnek fel, úgyhogy biztos az állóhely is meg fog telni. Szerintem itt annyi embert be fognak gyömöszölni, amennyit csak bírnak. Barátommal elég közel kerültünk egymáshoz. Igazából a vállomon alszik. Eléggé nyomorgunk most itt. De úgy látszik, hogy lazán fogja fel. És amúgy itt úgy szólítgatja az embereket, kiabálja a helység nevét, ahova tartunk, aztán az alapján jönnek az emberek. És itt mind várakoznak, gondolom, mennek különböző helyekre. Jönnek új emberek is fel. Na, úgy látszik, megérkeztünk valami fő buszállomáshoz, de elvileg még nem itt kell átszállni másikra. De úgy csöpörög az eső, úgyhogy kezdek már kicsit úgy átnedvesedni. Közben szomszédot cseréltem, vagyis hát lecserélődött. Azt mondta, hogy csak WC-re megy, de vitte minden cuccát. Az busszán indult, de hát ő nem volt sehol. De hát úgy vettem észre, hogy eléggé ittas állapotban volt, ugye a leállatéről ítélve. Amúgy kicsit olyan, mintha esőbe sisak nélkül motoroznál. Úgyhogy aki csinált már olyat, az kb. Át tudja érezni. Között tele van növényel is.
tudom ezt a rolót, mert eléggé eláztam. Na, úgyhogy ez igen, hát amúgy nem a legjobb, mert még a kezemet se tudom kirakni, de legalább nem ér annyi víz. Bár nem sokat ér, hogy az előttem lévő nem húzza le. Az a helyzet, hogy megálltunk, és kiszaladt a sofőr, meg minden. Ez elvileg egy fa kidőlt, ráesett az útra és elzárt az utat. Úgyhogy igazából én sem tudom, hogy most mi lesz. Segíteni kéne, vagy van ott valaki. Hát majd szólnak, ha kell valami. Ez itt is látszik, hogy ez is gyakran szokott beomlani. Meg úgy látszik, hogy amúgy ez a fa, ennek a fának se sok kell ahhoz, hogy kidőljön. Már nincs nagyon alatt a talaj, már a gyökere is a levegőben van. Mondom, megnézem, hogy mi folyik itt, de úgy látom, már a munka megindult. Itt törik az ágakat, minden. Hát segítek én is. Azon nem újjon. Na. Gyerekek, ilyen egy igazi csapatmunka. Kezdjük el. Na. Kell csavarni egy pár. Sorry. Sikerült! Sikerült! Ugye a sülyeztőbe. Összetartanak, az biztos. Ez is megvan? Új, most már nagyobb ágak jönnek. Már többen csinálják egyszerre. Na, segítség kell. Úgy a másik felén is csinálják. Úgyhogy majd csak találkozunk. Nem semmi. Jó van, hát akkor nagyjából meg is vagyunk. Ja, mennünk kell, jó van. Oké. Elindul a busz. Hát ez egy olyan váratlan kaland volt, amire abszolút nem számítottam, de gondolom senki. Ez a miénk? Is this one? Is this one? Nem tudtam már, melyik a busz. Thank you. Na, látszik, hogy át sikerült átmenni. Ez az. Így beköszönnek a fák. Ó, vízesés! Gyönyörű! Wow! Na, az a
helyzet, hogy itt kell átszállni. Menjünk is. Jó? Na, tehát akkor itt kell átszállni. Hát van egy pár busz, egyik csak oda megy. Találjuk meg. Hát, ha kiabálják. Mintha azt kiabálta volna, hogy Munár. Munár? Munár. Blue? First? Okay. Is it going to Munnar? Yeah, Munnar. Can I go? Yeah. Thank you. Húha, hát tele van szerintem. Na mindegy, hát akkor állunk. Is it so Munnar? Munnar. És még ablak melletti helyet is sikerült szerezni. Szuper. Munnar. To Munnar. 43 rupees. 43. Thank you. Az a helyzet, hogy 43 rúpiába került, úgyhogy olyan messze már nem lehet. Itt mennyivel modernabb busz, hogy itt már ilyen tolós ablak van rajta. Már nem olyan egyszerű kinyitni. Na, elindultunk, és közben a busz megtelt amúgy diákokkal. Most amúgy nem lennék a kalauz helyében, vagy a jegyszedő, jegyárus helyében. Na, hát megérkeztem. Még egy kis fény is van, de amúgy már elég sötét van. Hát kalandos út volt, az egy biztos, de most találjuk meg a szállást, ami valahol erre lesz. És amúgy még így zárásnak gyors megmutatom a szállásomat, hogy hol lakok, amit valójában eléggé az utolsó pillanatban foglaltam, úgyhogy nem volt olyan nagy választási lehetőségem, de szerintem jó lesz. Célnak megfelelő. Na, és ez lesz az a MSP Amma Cottage. Menjünk is be. Na, meg is érkeztem a szobámba, úgyhogy meg is mutatom nektek, hogy milyen. Tehát valójában egy ilyen kis, elég kicsi szoba, de hát valójában nekem most így a célnak megfelel. Van egy kis tévé, egy kis ventilátor, ablak az nincs, de hát ez van. Itt meg itt a fürdő, ja, fürdő. Ilyen nagyon egyszerű amúgy, elég tiszta, az indiai standardnak megfelelően. Kaptam szappant, WC papírt, törölközőt, úgyhogy ja. Na és ezért a szobáért 4600 forintot fizetek éjszakánként. Amúgy ütközben eléggé szétáztam, de úgy relatív meg is száradtam a menet céltől. Na, nem is húzom tovább az időt, elbúcsúznék. A következő videóban valószínűleg itt fel fogom felezni a környéket, megnéznem a teaültetvényeket, még akár ilyen teafeldolgozóba is bemegyek, úgyhogy tartsatok majd velem. Köszi, hogy végignéztétek a videót, és minden jót nektek, sziasztok!